Nos, a mai terv ezzel a kis és sáros kubotával az, hogy a tolólapra felteszem ezt a vonógömböt, ezáltal elérve azt, hogy a géppel valami olyasmit lehessen csinálni, mint a nagyok a gumikerekes kotrókkal. Hogy amit kitermeltem földet, meg elvinnék dolgokat, azt szépen ráteszem, és szépen lassan elfurikázom. Ja, és egy pár szó van erről a gömbről, netről rendeltem, nagyjából 12 000 forint volt, szabványos vonógömb, 2 jóképű furattal rajta, ami most majd nekünk egy jó kis felfogatási pontot fog jelenteni. Anyagmozgatás dologra már volt egy próbálkozás az a piros sikokúval, itt fönt a sorokban meglátjátok a linkjét. Hát nem jött be, eladtam. Nem azért nem jött be, mert nem volt jó a gép, hanem mert teherbírásra egy kicsit kevesebb volt, mint amennyit én szerettem volna. De most ezt egy ilyen átidó megoldásképpen megpróbáljuk. Hajrá! Iha. Már jobban kézre áll. Na tehát akkor mi a tanulság? Ha vastag és kemény anyagba akarsz fúrni, akkor ne lerugott szar fúrószárakkal kezdjél, hanem valami komolyabba, és gondoskodj a hűtésről, hogy ne éretlenedjen el a fúró. Hát nem véletlenül azért a forgácsolás az egy külön szakma. Ezt elfelezzük, a pont jó lesz. Amúgy a magassága szerintem pont jó, mutatom miért. 4 hete futás közben telibe vertem az autó mögött. Az is körülbelül ebben a magasságban volt, úgyhogy hozzám érve. Egész jó ráér. Viszonylag alacsony fényviszonyok között, de azért itt a félkész produktum, a teszt alany elég jól működött. Szerintem lehet majd vele hozni-vinni dolgokat. Annyi, hogy ha teljesen föl van emelve ez a tolólap, akkor hát nem zero farsöpléses a gép, és beleérhet a falra, úgyhogy arra vigyázni kell, hogy ezt fenntartom, de úgyis csak akkor teszem fel, amikor valóban használni fogom, mert utálom, amikor elakad a lábam benne, vagy bármi más, úgyhogy ez inkább levevős lesz. Hát köszönöm, ha megnézted, ha tetszett, akkor lájkolj, iratkozz fel, és hát viszlát legközelebb.